A manuálterapeuta az orvos vagy gyógytornász lehet. Ez egy 2 éves képzés, ami a diploma megszerzést követően kezdhető el. Sokan a manuálterápiát azt hiszem, hogy így a csontkováccsal meg az chiropraktokkal hasonlítják össze. Teljesen másról van szó. A mozgásszervi kórképek gyógyítására, illetve a különböző elváltozások, diszfunkciók kezelésére alkalmas. Olyan fájdalomcsillapító technika, amit a gyógytornász manuálterapeuták azért alkalmaznak ezekre az izületi problémákra, hogy egy jobb szöveti funkciót érjünk el. Jobb legyen a keringés, ne legyen fájdalom, csökkenjen a duzzanat. Kórképek gyógyítására alkalmas technika, amit a nemzetközi orvosi gyakorlat is elismer. Mozgásszervi problémák, gerincbetegségek, mi áll a háttérben, okok és terápiák, derékfájdalom, kattogás, gyulladás, porckorongssérv. El lehet kerülni? Mit tehetünk, ha már kialakult? A Segítség Mozgásklinika Podcast. A szakértő Szent Iványi Rita. A Mozgásklinika podcastjében köszöntjük a nézőket, hallgatókat Szent Iványi Rita manuálterapeuta gyógytornásszal, és ahogyan azt ígértük az előző adásunkban, podcastünkben, ma a manuálterápiáról fogunk beszélgetni. Bizonyára hallottak már erről a terápiás módszerről, a manuálterápiáról, de én azt gondolom, hogy a hozzáfűződő tudás és információ azért sokaknál ez lehet, hogy hiányos. Úgyhogy én azt szeretném, hogyha először is tisztába tennénk, hogy mit jelent ez a manuálterápia, és hogy hogyan segíti természetesen a betegeket, illetve az embereket. Úgyhogy elsősorban egy picit tisztázzuk ezt a fogalmat, kérlek, hogy mit takar a manuálterápia? A manuálterápia definíciója szerint az egy kézzel végzett manuális technikát takar, ami a mozgásszervi kórképek gyógyítására, illetve a különböző elváltozások, diszfunkciók kezelésére alkalmas. Megfoghatatlannak tűnik így szerintem nagyon sokak számára. Mi is a manuálterápia? Leegyszerűsítve én azt gondolnám, hogy ez olyan fájdalomcsillapító technika, amit a gyógytornász manuálterapeuták azért alkalmaznak ezekre az izületi problémákra, hogy egy jobb szöveti funkciót érjünk el. Jobb legyen a keringés, ne legyen fájdalom, csökkenjen a duzzanat, ha esetleg ugye ilyen probléma is társult ehhez, nagyobb legyen a mozgásterjedelem, tehát hogy így az egész mozgásszervi állapotnak a funkcióját javítja a manuálterápia. Akkor, ha jól értem, ez egy külön végzettség kell ehhez? Tehát egy gyógytornász az nem automatikusan manuálterapeuta is. Igen, a gyakorlat az úgy néz ki jelenleg hazánkban is, hogy a manuálterapeuta az orvos vagy gyógytornász lehet. Ez egy 2 éves képzés, ami a diploma megszerzést követően kezdhető el, tehát a gyógytornász diploma vagy orvosi diploma megszerzését követően kezdhetjük el. Ezért is nehéz, mert sokan a manuálterápiát azt hiszem, hogy így a csontkováccsal meg az chiropraktokkal hasonlítják össze. Teljesen másról van szó, bár a manuálterápiának is van olyan fogása, amikor azt érzik a páciensek, hogy kiropogtattuk őket, de ez sokkal többről szól, ez sokkal komplexebb és kórképek gyógyítására alkalmas technika, amit a nemzetközi orvosi gyakorlat is elismer. Tehát ez abszolút alkalmazható a mozgásszervi kórképek kezelésére. Ez nem egy valami divatos, új keletű dolog, amit így beharangozunk, hogy hű, most akkor már létezik ilyen technika, hanem ez egy régóta ismert módszer, amit hát nyilván sokkal inkább továbbfejlesztettek, sikerült több tudományos leírást is azóta összeállítani erről, több kutatást tudtak végezni, többféle módszertan van, mindegyiknek ugyanaz az alapja, és ezáltal behozták így a magyarországi gyógytorna gyakorlatba is, úgyhogy már egyetemen is hallunk róla, bizonyos technikákat már az egyetemen is leoktatnak számunkra, de a képzést azt az egyetem elvégzése után kezdhetjük el. Hát akkor ez egy ilyen ráépülő képzés igazából, egy egyetemi diplomára, egy egyetemi végzettségre épülő képzés. Igen. És akkor azt is tisztába tesszük már is, hogy nem egyenlő a csontkováccsal a manuálterápia. Nem, egyáltalán nem. Én nem is mernék itthon csontkovácshoz elmenni. Természetesen vannak olyan
orvosok, akik külföldön elvégeztek olyan kiropraktőr vagy oszteopátiás iskolát, amivel valóban gyakorlott, hát mondhatni így akkor, hogy csontkovácsokká váltak, és biztonságos tulajdonképpen így a mozgásszerű panaszok gyógyítására az általuk alkalmazott technika, de egy nem orvosi végzettségű csontkovácshoz biztosan nem mernék elmenni, hát ez nagyon veszélyes lehet. Volt esetleg olyan páciensed, aki egy csontkovács után jött hozzád, vagy még nem akadt ilyen? Sajnos nagyon sok. Tehát, hogy nagyon sok olyan páciens van, aki hamarabb megy el egy csontkovácshoz, mint egy manuálterapeutához. Ebbe az az érdekes, én pontosan nem tudom, és nem is kívánom, mert nem az én kompetenciám ezt az itthoni csontkovácsos dolgot így elmesélni, de abban annyit azért a páciensektől is tudunk, és ezt a pácienseinknek is elmondjuk, hogy aki nem egészségügyi végzettségű, és úgy kezel mozgásszervi problémákat, annak azért, ha csak logikailag így ebbe az egészbe belegondolunk, azért számtalan veszélye lehet. Tehát az, hogy kiropogtatunk valakit, ez nem így működik. Tehát ezt egy alapos vizsgálat kell, hogy megelőzzön. És lehet, hogy a csontkovács is tanul valamilyen mozgásvizsgálatot. És lehet, hogy ezt a mozgásvizsgálatot jól alkalmazza a gyakorlatban, de azért a mozgásvizsgálatnak is nagyon fontos eleme az, hogy tényleg ismerjük az anatómiát, a biomechanikát, a patológiát, a különböző betegségeket, a nem mozgásszervi eredetű betegségeknek is ismerjük a tüneteit, a kórképeit, a megjelenését, hiszen ebből fogunk tudni jól differenciálni, hogy valóban az-e a baja a páciensnek, amivel hozzánk fordult. Vegyünk alapul például egy fejfájást. Azt mondjuk, hogy a manuálterápia az tökéletesen alkalmas a nyaki eredetű fejfájások kezelésére. Erről több tanulmány született, nagyon-nagyon jó, erős sztadik, amik alátámasztották, hogy nem is csak egyféle manuálterápiás módszer, hanem ebben a leírásban azt is olvashatjuk, hogy már többféle manuálterápiás módszer ugyanazt az eredményt érte el, csökkentette a cervikogént, tehát a nyaki eredetű fejfájást. Ez egy nagyon érdekes téma, hiszen egy olyan fejfájás, ami akár ilyen migrénes jelleg, és krónikus, és folyamatosan jelen van így a páciens életében, az életét konkrétan megnyomorítja ezáltal, mert az életminősége nagyon-nagyon romlik azért valakinek egy ilyen fejfájástól, amit hiába kezelünk, tehát hogy fájdalomcsapító gyógyszerekkel nem múlik el, vagy folyamatosan visszatér. És hogyha ez mondjuk a nyakcsigolyákból ered, tehát ezt ki kell deríteni. Ez nem úgy történik, hogy valaki fejfájással jelentkezik egy csontkovácsnál, és akkor a csontkovács roppant kettőt a nyakcsigolyáján, és akkor hoppá, innentől kezdve nem fog fájni a feje. De az akkor adott pillanatban megszűnhet egyébként egy ilyen ropogtatástól? Előfordulhat, hogy megszűnik természetesen, és az is lehet, hogy ez maga a kezelés, és ez tökéletesen alkalmas arra, hogy egy életre megszüntetjük a fejfájástól a páciens. Csak azért én azt gondolom, hogy ezzel nagyon-nagyon sok kárt is lehet okozni. Azért a nyakcsigolyákat csak úgy kiropogtatni, hát nem túl ildomos, tehát hogy azért ez nagyon veszélyes lehet, akár le is lehet bénulni valóban, tehát ezek nem ilyen rémhírek, ugye hallottuk ilyen külföldi cikkekből is, igen, hogy hát elment egy csontkovácshoz, és utána tolószékbe került. Tehát pontosan azért kell elmenni szerintem manuálterapeutához, aki megnézi az eddigi leleteket, mert a fejfájás azért sokkal gyakoribb másfajta kórképek által, nem pedig a nyaki eredetű fejfájás. Tehát, hogy a nyaki eredetű fejfájás a fejfájásoknak egy nagyon kicsi szelete. A manuálterapeuta gyógytornász meg tudja nézni ezeket a leleteket, hogy valóban, most csak egy példát sorolok fel, voltak már személyzeten, nem magas a vérnyomás, kizártak mindenféle ilyen agyi problémát, ami okozhatja ezt a fejfájást, eljutottak mondjuk a nyaki érvizsgálathoz, megnéztek neurológiai kórképeket, amiket kizártak, stb. És akkor odáig jutottak, hogy hát megnézték a nyaknak a röntgenjét, és azt látták, hogy a nyaki csigolyáknak az íve nem túl optimális, ami hajlamosíthat akár fejfájásra, de az is lehet, hogy egyszerűen csak a nyakcsigolyák mozgásait elemezték, és úgy gondolták, hogy beszűkült a mozgástartomány, ezért ez okozhat nyaki eredetű fejfájást, tehát érdemes manuálterapeutához menni. És amikor mindent leteszteltük, és igazolódik ez az elképzelésünk, hogy ez valóban nyakból eredő fejfájás, és megvizsgáljuk a nyakcsigolyákat, és valóban azok a csigolyáknak a mozgásai vannak beszűkülve, na akkor lehet ezt kezelni, vagy nehogy Isten kiroppantani. De az, hogy ez egy
nagyon alapos vizsgáló módszer, egy nagyon alapos kortörténetet kell, hogy feltételezzen. Tehát ez nem működhet úgy, hogy elmegyek valakihez, aki 3 hétvége alatt kiképezte magát csontkováccsá, és majd ő kiropogtatja a nyakam. Én biztos, hogy soha nem mennék. Én azt gondolom, hogy maradjunk ezeknél a standard orvosi gyakorlatoknál, nem hiába van ennek ekkora múltja, és bízunk abban, hogy alá vannak támasztva ezek különböző vizsgálatokkal, és hagyjuk, hogy a szakember elvégezze a dolgát, és próbáljunk ebben mi is tudatosabbak lenni. Hát meg felelősségteljesek. Azt gondolom, hogy maga a csontkovácsnak is kell, hogy legyen olyan felelősségérzete, de tovább megyek, a páciensnek kell legyen saját magával szemben is egyfajta felelősségérzete, hogy kihez megyek el, mi az, amiben tud nekem segíteni. De még az jutott eszembe, hogy az is olyan érdekes, hogy miért van az vajon, hogy előbb mennek el egy csontkovácshoz, mint mondjuk egy manuálterapeutához? Hát sokkal kevesebb manuálterapeutát képeznek, mint ahány csontkovácsot. Mert gyorsabban el tudja végezni a csontkovács, gondolom, a kis képzés. Lehet, igen. Lehet, hogy emiatt is van. Illetve hát a manuálterapeuta gyógytornászok közül egy nagyobb százalék azért még mindig az állami egészségügyben dolgozik, és hát oda nem tudnak bejutni a páciensek ilyen terápiákra, mert hogy nem erről szól az állami egészségügy. És kevesen vannak, még azok közül is, akik manuálterapeuta gyógytornászok, még azok közül is kevesen vannak, akik magánegészségügyben elérhetők, hogy mondjuk egy egyszerűbb fejfájással hozzáforduljanak. És hát így a marketing, tehát lehet, hogy egy csontkovács nagyobb elérést tud csinálni a saját kis oldalának, és emiatt lehet, hogy hamarabb eljut az emberekhez ez a fajta technika. De most akkor nyilván nem szeretem, hogy támadások érjenek, tehát nem leértékelni akarjuk mondjuk a csontkovácsnak esetleg tehát van olyan helyzet, amikor a csontkovács is esetleg tud segíteni, de fontos az, hogy előtte azért egészségügyben dolgozó, tehát olyan szakemberhez menjen a páciens, aki nyilván fel tudja ezt a korképet, ugye, felállítja, és ez alapján tudja mondani, hogy milyen szakemberhez forduljon. Hát én őszintén szóval, ha csak ilyen egyszerű választ kell erre adni, akkor csak olyan csontkovácshoz mennék el, akinek orvosi végzettsége van. És pont. Igen. Én azt gondolom, hogy ő kellőképp tájékozott, és tudja kezelni ezeket a panaszokat. Ha nem ezzel a technikával, akkor lehetősége lesz, mert felismeri a tüneteket, hiszen van egy orvosi diplomája, és lehetősége lesz ezt más módon kezelni. Ezek a szakemberek nagyszerű szakemberek, máskülönben, hogyha valaki ilyen tünetekkel valami alternatív terápiát keres, akkor inkább a manuálterápiát választanám, ami egyébként nem alternatív, csak a betegek körében gyakran ezt a kifejezést használják, de akkor inkább manuálterapeutához forduljon, hogyha nem segített a szakorvosi vizsgálat ezen, és a szakorvos is alátámasztotta, hogy lehet, hogy ez a nyaki eredetű probléma. Például mondjuk az adott példánál maradva, tehát ilyen szempontból. Természetesen ettől függetlenül számtalan olyan probléma van, amikor manuálterapeutához fordulhatnak a páciensek, de ez egy jó példa volt arra, hogy gyakran csontkovácsokat keresnek sajnos meg téves megítélésből. És akkor menjünk is tovább, tehát ez ugye egy ilyen probléma volt, ami segíthet a manuálterapeuta, de mi minden van még, milyen problémák esetén tudtok segíteni? A mozgásszervi korképek közül ma már bármelyik kezelhető manuálterápiával, hiszen többféle manuálterápiás módszert ismerünk. Vannak olyan módszerek, amik akár a csontritkulás esetén is alkalmazhatók, vannak módszerek, akik kisgyerekeknél vagy kismamáknál is alkalmazhatók, vannak olyan technikák, amik akut fájdalom esetén, gyulladás során is alkalmazhatók, tehát nagyon sokféle manuálterápia van. Specializáltan a mozgásszervi panaszok többségére ez alkalmazható, és elsősorban ezeknek a diszfunkcióknak, elváltozásoknak a gyógyítására alkalmas. Talán a leggyakoribb az ugye a deréktáji fájdalom, vagy egy porckorong probléma, amikor szintén hatásos lehet a manuálterápia, hiszen olyan mozgásokat végeztetünk a pácienssel, illetve olyan fogásokat alkalmazunk, amikor egy jobb pozícióba kerül az adott csigolya, ezáltal csökkennek a panaszok. Van, amikor a porckorong problémának vannak ilyen idegtünetei. Tudod, arra szokták mondani, hogy becsípődött. Igen. Na most ez a becsípődés, hát ez egy remek lehetőség, hogy a manuálterápia tárházát alkalmazzuk, hiszen
számtalan technika létezik, és nagyon jól kezelhetők ezek a becsípődések manuálterápiával. Tehát ilyenkor az történik, hogy kitüremkedik a porckorong, és az ott kilépő gyököt nyomja. Na most az a baj, hogy az a kilépő ideggyök, az egy csontos csatornában van, tehát olyan sok hely ott nincs, és ezért ez a nyomás azért elég komoly alsóvégtagi tüneteket okozhat. Ez orvosi kompetencia megítélni, hogy egy porckorong problémát ilyen becsípődés esetén megpróbálhatunk-e konzervatívan kezelni, manuálterápiával és gyógytornával, vagy már sajnos olyan mértékű ez az idegtünet, hogy azonnali műtéti beavatkozást igényel. Abban az esetben, hogyha megpróbálhatunk konzervatívan kezelni, ami azért egy nagyon hasznos dolog a páciens számára is, akkor manuálterápiával érjük el azt, hogy úgy mozgatjuk a két csigolyát egymáshoz képest, hogy több hely legyen ebbe a csatornába, felszabaduljon az az ideg a nyomás alól, és közben, ha lehet, akkor mechanikailag a porckorongot is úgymond préseljük vissza a két csigolya alá. Tehát ezzel megszüntetjük magát azt a kitüremkedést, ami azt az ideget nyomja, így megszüntetjük ezt a becsípődés érzést, és kezelni tudjuk ezeket a típusú porckorong problémákat is. Innen már az a cél, hogy fent tartsuk ezt az állapotot, azt pedig az izmok aktív munkájával fogjuk elérni. Úgyhogy a manuálterápiát gyakran kombinálni kell gyógytorna gyakorlatokkal, hogy a megfelelő pozíció és mobilitás elérését követően az izmok stabilizálni is tudjanak, tehát meg tudják erősíteni ezt az állapotot, fönn tudják tartani azt a kedvező helyzetet. Akkor ez egy folyamatos kezelés igazából a manuálterápia, jól gondolom? Tehát itt nincs, hogy egyszer már a páciens mondjuk olyan jó állapotba kerül, hogy nem szükséges ezt folytatni? Nem, hanem a manuálterápia ez egy olyan terápiás sorozatba beépíthető technika, amivel általában a terápiás program elején élünk gyakrabban manuálterápiával, és akkor ez majd később kiegészülhet gyógytornával. Tehát ez inkább elindítja a folyamatot, hiszen az segíti, hogy az izületi helyzetek jobb pozícióba kerüljenek. Azt szerintem úgy nem lehet erősíteni, hogy rossz pozícióban vannak az izületek. Tehát, hogyha van egy mozgásszervi kórkép, egy diszfunkció, nem feltétlenül kell a manuálterápiához már betegségnek lennie. elég csak egy pici elakadás tulajdonképpen ott az izületi felszínek között, amit te úgy érzel, hogy olyan, mintha úgy ki akarná, úgy érzed, hogy mintha ki kéne úgy roppannia, vagy csak úgy olyan feszülő érzés van benne, de ha elmész egy MR-re, vagy egy röntgenre, akkor az orvos nem azt fogja mondani, hogy neked valami komoly tért problémád van, ha mondjuk térnél érzed ezt az elakadás érzést. Ez simán lehet, hogy ez egy diszfunkció az izületi felszínek között, és ennek a helyreállítására alkalmas a manuálterápia. Így megszűnnek ezek az elakadásérzések, vagy ezek a korlátozások, amit az izületekben te esetleg így sportolás közben érzel. Most azt kell elképzelni az izületekről, hogy ahhoz, hogy megemeljem a karomat, ahhoz nyilván látjuk, hogy emelkedik a felkarom, és tehát, hogy mozog a vállam. Igen. De hogy maga ez a mozgás, ez nem csak egyfajta úgymond oszteokinematika, hogy a csont felszíneket látjuk egymáshoz képest elmozdulni, hanem ahhoz, hogy megemeljem a karom, ahhoz annak a gömbizületnek belül, izületen belül is egy ilyen artrokinematikai mozgást kell végeznie, tehát az izületi felszínekhez izületi felszíneknek egy picit gördülnie kell egymáshoz, ahhoz, hogy te meg tud emelni a karod. Na most, hogyha ez az izületi felszínen belüli mozgás el van akadva, nem tud létrejönni egy porckopás miatt, egy feszülés miatt, egy kedvezőtlen biomechanikai pozíció miatt, akkor te nem fogod olyan teljes terjedelmében tudni megemelni a karod. Ezekben nagyon sokat tud segíteni a gyógytornász, manuálterapeuta, hiszen pont a manuálterápiával érjük el azt, hogy ez az izületen belüli mozgás, ez egy teljes értékű mozgás legyen. Egyébként ilyenkor, mert nyilván én is voltam így, most azért figyeltem nagyon, hogy tanuljak, hogy mi is lehetett, hogy mikor nem tudod fölemelni a karod, akkor bizonyos helyeken érzi az ember a fájdalmat, vagy ez egy ilyen egész kisugárzó
fájdalom és nehézség, úgymond ugye nehéznek érzi. Nekem az volt, emlékszem, hogy mint hogyha egy nagy vasdarab lenne a karom helyén, tehát nem volt erőm felemelni. Hát ez attól függ, hogy melyik szöveti struktúrából jön a fájdalom. Ha csak az izületen belül, akkor lehet, hogy ezt csak helyileg érzi a páciens, viszont hogyha már egy picit mondjuk progrediálódott ez, és kihat az izmokra, idegekre, lágyszövetekre, akkor már lehet, hogy az egész karját érzi, vagy az egész karját nehéznek érzi. Tehát ez mindig attól függ, hogy mióta áll fönt ez a probléma, és mely területeket érint. Azért ezek a mozgásszervi kórképek mindig olyan komplexek. Tehát, hogy pont ezért nem egyszerű az, hogy most egy helyen kiropogtatom. Én például ezért sem értek ezzel egyet, hogy oké, de egyrészt miért alakult az ki? Lehet, hogy a mozgásláncban van egy másik olyan terület, ami hajlamosította. Például itt van mondjuk a vállizületed, hogyha hanyagul tartod magad, akkor előre esik a vállad. Ha előre esik a vállad, akkor nehezebben fogod tudni mondjuk a melltartó pántot bekapcsolni, fogod érezni, hogy bizonyos mozdulatok így véghelyzetben feszülést éreznek. Lehet, hogy egyszerűen tudsz késsel, villával lenni, vagy egy fésülködésnél nem okoz problémát ez a vállizület, de mondjuk, hogyha a kabát ujjába be kell nyúlni, vagy hogyha a melltartó pántot be kell akasztani, az már egy olyan véghelyzete az izületnek, hogy az lehet, hogy nehézséget okoz. Akkor érdemes ezt átgondolni, hogyha most innentől kezdve te mondjuk megpróbálsz edzeni erre a vállizületre, de nem figyelsz arra, hogy jobb pozícióba kerüljön, akkor lehet, hogy sajnos rontasz ezen a helyzeten, tehát hogy alapból érdemesebb lett volna azt az izületi pozíciót először javítani, az izmokat pedig úgy megerősíteni, hogy azok már a helyes, úgymond vektorirányban, tehát a helyes pozícióban tudják az izületet tartani. Ez egyébként, ha nyújtást csinál az ember, az segíthet? Most ez csak abszolút józan paraszti ésszel gondolkodva, hogy ha nyújtom ezeket az izületeket, izmokat, akkor az segíthet? Igen. És kétféle elmélet van. Az egyik egy ilyen, amit mondtam, ez az artrokinematikai elmélet, hogy az izületen belüli mozgásoknak a pozíciója. A manuálterápiának is vannak olyan módszerei, amik abszolút erre fókuszálnak, de van egy olyan, ami inkább a kötőszövet felől közelíti meg. Ugye itt mindennel összefügg, és a kötőszövet, ez a faszcia például nagyon jól reagál ezekre a nyújtásokra. És hogyha helyes nyújtási irányban vannak, akkor lehet, hogy ők már segítik az izület optimális pozícióját. Tehát, hogy kétféle megközelítés is létezhet, és mind a kettő helytálló, és mind a kettőt a manuálterapeuta el tudja végezni, akár kombinálva. Tehát olyan is előfordul a manuálterápiában, hogy foglalkozunk az izületek pozíciójával, de ezekkel a lágyrész manuálterápiás technikákkal akár a faszciákon, vagy az izmokon is alkalmazunk különböző technikákat. És így érjük el az, hogy inkább hatunk ugye több felől, csak hogy minél optimális legyen, és minél gyorsabb legyen a javulás. Egyébként ilyenkor a páciens az kaphat akár otthon végezhető gyakorlatokat is, vagy otthon elvégezhető gyakorlatokat? Nem vagyok híve ezeknek az otthoni tornáknak. Egyáltalán nem szoktam házi feladatokat adni. Tartáskorrekciót viszont annál inkább. Végülis azt is nevezhetjük házi feladatnak, de azok nem igazi gyakorlatok lesznek, hanem inkább csak finom pozícionálások. Hát a manuálterápia az eleve egy passzív technika. Tehát, hogy ezt inkább úgy kell elképzelni, hogy a beteg fekszik, és a terapeuta dolgozik rajta. Viszont a pozíció fenntartásához elengedhetetlenek a gyógytorna gyakorlatok, abban meg már lehet kompromisszumot kötni, hogy néhány olyan feladatot adni, amit otthon is el tud végezni a páciens. De a manuálterápiát azt nem tudja otthonában, ahhoz abszolút a terapeuta szükséges. Még egy picit visszautalva így a beszélgetésünk elejére, hogy mondtad, hogy ugye megnézitek a pácienst, és hogyha meg orvos is megvizsgálja, hogyha van az a helyzet, amikor a manuálterápia segíthet, és van az a helyzet, amikor mondjuk már műtét kell. Arra lennék még kíváncsi, hogy a manuálterápia az lehet, vagy használják-e ilyen kiegészítő kezelésként, akár műtét után, vagy használható-e?
Igen, na most egy manuálterapeuta önmaga el tudja dönteni, hogy ezt ő tudja kezelni, vagy már nem az ő kompetenciája, és orvosi segítség szükséges. Ekkor nyilván konzultál egy szakorvossal, vagy tovább irányítja a pácienst. Viszont simán megtörténhet ennek a fordítottja is, hogy az orvos egy műtét utáni rehabilitációban igényli a teljes funkciójavulást, és kiegészítő terápiaként a manuálterápia is szóba jöhet. Abszolút mértékben van helye a rehabilitációban is. Ugye olvastam ilyet is, hogy akár ilyen emésztőrendszeri problémák esetén is használható, illetve javulást lehet elérni manuálterápiával. Ez igaz, ez az állítás, vagy hamis? Igen, vannak olyan manuálterápiás technikák, amik a zsigereket, tehát ezeket a viszcerális manuálterápiának hívjuk őket, a zsigereket kezeli, nem mozgásszervi, hanem szervi pozicionálások, manuális technikák. Én ebben nem vagyok jártas, de van ilyen gyakorlat. És akár ilyen szorongás, meg ilyen pszichés problémákat is lehet ebben kezelni? Azt mondják, például a nyaki manuálterápia esetén, azt tanítják nekünk, képzeld el, hogy nem csak az a fontos, hogy én hogyan pozícionálom mondjuk a nyakcsigolyát, hanem hogy ilyenekre felhívták a figyelmet, hogy megfelelő fények legyenek a rendelőben, esetleg kellemes zene szóljon, vagy csend legyen. Tehát nagyon fontos volt például ez a komfortérzet, a nyugalom, hogy a páciens a kezelés közben ne fázzon, stb. És a terapeutának is nagyon fontos, hogy például meleg tapintású keze legyen, mert azt mondják, hogy például a nyakcsigolyák kezelésénél nagyon-nagyon hatunk így az idegrendszerre, és mint ahogy a stressz eredetű nyakfájdalmak, azok abszolút jelen lehetnek, és mindenki tapasztalt már olyat, mikor idegesebb, akkor jobban feszülnek a nyakizmai. Na most, hogyha ezeket a nyakizmokat oldjuk, akkor oldódhat ez a stressz is, tehát hogy ez egy kicsit oda-vissza hat, így a limbikus rendszeren keresztül, úgyhogy abszolút azt gondolom, hogy bizonyos mozgásszervi kórképek esetén, mivel hogy azért ilyenkor eléggé hatunk így az idegrendszerre, hogy befolyásolhatjuk ezt is. Ez egy nagy, mindennel összefügg, egy nagy egész vagyunk. Nyilván ez minden oldalról, de ezt mondjuk nem gondoltam volna, hogy ennyire fontos a környezet is ahhoz, hogy jól működjön és hatékonyan a módszer. Képzeld el, hogy van egy olyan technika, amilyen idegmobilizációs technika, a manuálterápiának egy pici része, amikor az elakadt vagy letapadt idegekkel foglalkozunk. Ez nagyon fontos, lehet például lábzsibbadás esetén, vagy ilyen alagút-szindrómáknál, csuklófájdalom miatt, vagy csukló-alagút-szindróma miatt kialakult kézzsibbadás esetén. És amikor ilyen idegmobilizációs technikákat alkalmazunk, tehát a páciens semmit nem csinál, fekszik az ágyon, és a terapeuta, hát jó, nyilván instruálja, ilyen finom mozdulatokat lehet végeznie kell, de a terapeuta dolgozik többet rajta. Viszont azt szokták mondani, hogy így elfáradnak, mert hogy így valahogy így tényleg az idegrendszert annyira ingerli, ez a típusú technika, tehát olyan szinten hatunk a központi idegrendszerre is, a perifériás idegeken keresztül, hogy azt mondják, hogy így elfáradtak a terápia végére. A manuálterápiás kezelések, például a gerincem, tehát az is olyan, hogy van olyan, akinek oldunk ilyen háti blokkokat, és elsírja magát. De nem azért, mert fáj neki, hanem egy olyan felszabaduló érzést érez, és nem tudjuk, nyilván itt lehet, hogy a T4 csigolyának van köze, mindegy, tehát vannak nyilván elméletek, hogy ez miért történik, ez az emocionális hatás, de az is előfordul, hogy elsírja magát a páciens, vagy éppen nagyon nevet. Számtalan olyan páciens van, aki manuálterápiás kezelések közben, ahogy oldódnak ezek az izületi feszülések, ezek a blokkok, elneveti magát. Tehát, hogy biztos vagyok benne, hogy így az egész az idegrendszerre is hat, és ezáltal nem csak egy testi, hanem egy lelki megkönnyebbülés is a pácienseknek az, hogyha ezeket a feszülő pontokat, blokkokat oldjuk. Akkor, hogyha jól gondolom, ez egyáltalán nem jár fájdalommal? Maga a kezelés. Tehát, hogyha valaki el tudja magát nevetni, akkor azt gondolom, hogy itt ez nem fájhat. Hát igen.
Vannak olyan technikák, amikor fájdalomban dolgozunk, tehát, hogy muszáj egy kicsit a véghelyzetet feszegetni, de azért általában ezek ilyen viselhető fájdalmak a páciensek számára. Én legalábbis nem szeretek nagyobb fájdalmat okozni nekik, mint amikkel érkeztek. Milyen tanácsokat adnál egyébként azoknak, akik mondjuk fontolóra veszik, most akár ennek a műsornak a hallatán, hogy na most már volt annyi problémám, vagy érzem annyira rosszul magam, vagy fáj annyira, akár a fejem, akár a hátam, a derekam, hogy felkeressek egy manuálterapeutát? Hát azt gondolom, hogy az első ilyen, hogy ne higgyék azt, hogyha mondjuk jártak gyógytornán, tehát én is gyógytornász is vagyok, tehát pontosan tudom, mit csinál egy gyógytornász. Tehát, hogyha jártak gyógytornán, és nem múlt el a térdfájdalmuk, csípőfájdalmuk, deréktáji fájdalmuk, stb., hogy akkor ezzel így együtt kell élni. Tehát elsősorban higgyék el nekünk, hogy ez nem feltétlenül így van, tehát, hogy érdemes megpróbálni manuálterápiával pontosan ezeket az izületi mozgásokat tovább feszegetni, mert lehet, hogy áttörő eredményt fognak hozni. Másrészt járjanak utána, hogy milyen szakembert választanak maguknak. Egyébként a neten erre az a szerencse, hogy ennek is utána lehet járni, hiszen azért a gyógytornász manuálterapeuták, például most csak, hogy ezt az egyet is említsem, van olyan iskola, aki a weboldalán közzéteszi, hogy kik azok a végzett terapeuták. De azért ez szerintem utána járással, utána kérdezgetéssel könnyen el lehet dönteni, tehát meg lehet kérdezni szerintem azt a terapeutát, hogy milyen végzettségei vannak, vagy hogy milyen problémákkal foglalkozik, mióta jár, vagy miket tanult, tehát hogy ezzel azért sokszor dicsekedni is szoktak a terapeuták, úgyhogy azt gondolom, hogy ez nem sértő megkérdezni, hogy egyáltalán tényleg érte ahhoz, amit csinál. Hát sőt, ugye most már az internetnek köszönhetően, tehát hogyha az ember beírja, hogy manuálterápia, akkor valószínűleg ki fog adni rengeteg nevet, elérhetőséget, és nagyon nehéz, azt gondolom, ebből a rengeteg információból kiszűrni, leszűrni azt, hogy kit választ az ember is, hogy mi alapján. Ezért is fontos szerintem az, hogy akár utána kérdezni, vagy megkérdezni valóban az adott szakembert. Igen, mivel hogy erre egyre több az igény, ez egy kicsit ilyen divatos szóhasználat lett ez a manuálterápia, vagy hogy manuálterapeuta vagyok, vagy hogy ilyen kezeléseket végzek. Azt gondolom, hogy jobb utána nézni, hogy egészségügyi szakember legyen, és lehet, hogy ez sértő azoknak, akik nem azok, de ezt meg lássuk be, hogy a legjobb lenne, hogyha a szabályozás olyan lenne, hogy ezt a gyógyítást, ezt azért valamilyen egészségügyi végzettséghez kötnénk. Természetesen tudom, hogy vannak kultúrák, keleti kultúrákban is vannak gyógyítók, stb., akiknek nem feltétlenül egészségügyi végzettségük van, de az, hogy egy teljesen más szakterületről érkező megtanul egy technikát, és csak azt így alkalmazza, az szerintem veszélyes, hogyha nem látja komplexen így az emberi testet, és nem ismeri annak a funkcióját. Hát hiszen az egészségről, az életünkről van szó, tehát azt gondolom, hogy ez nagyon fontos lenne, hogy ez legyen az elsődleges szempont, igen, hogy legyen végzettsége adott embernek ahhoz, amit éppen csinál. Mennyi időben egy ilyen terápiás kezelés? Arról még nem beszéltünk, és erre kíváncsi vagyok. Tehát, hogyha valaki elmegy hozzád, vagy hozzátok, megkeres titeket, akkor egy ilyen kezelés, gondolom azért egyénfüggő, meg problémafüggő, de azért mégis. Az első alkalom sokkal hosszabb nyilvánvalóan, bár nekünk nincsenek ilyen rövid kezeléseink, mi általában 1 órát foglalkozunk, nagyjából így lehet behatárolni, hogy körülbelül 1 órát foglalkozunk egy pácienssel. Az első alkalommal kevesebb a kezelés, és több a vizsgálat, hiszen tényleg körbe kell jól kérdezni a páciens, és meg kell tudnunk, hogy mi okozza a problémáját, el kell végeznünk ezeket a mozgásszerű vizsgálatokat, le kell tesztelnünk ezeket, meg kell bizonyosodnunk róla, hogy a manuálterápia az tényleg egy jó választás lesz. Ők azt mondják, hogy minden vizsgáló fogás egyben kezelés is, tehát, hogy már ahogy vizsgálunk, érezzük a szöveti reakciót, és akár ott azonnal már egy kicsi kezelésbe is bele tudunk menni, de a legfontosabb az első alkalommal, hogy nagyon alapos vizsgálatra van szükség. Ez azért is fontos, most, hogy így beszélgetünk, mert hogy vannak olyan páciensek, akik úgy érkeznek hozzánk, hogy akár a manuálterápiát, vagy akár a gyógytornát úgy gondolják, hogy ők ezt így eldönthetik, hogy mit szeretnének. Amivel nem lenne semmi baj, mert tényleg most miért ne dönthetné el, de sajnos ez ennél sokkal komplexebb, mint hogy most a fodrásznál
elmondjuk, hogy nem tudom, szőke szeretnék lenni, vagy barna, vagy most göndör, vagy egyenes. Tehát, hogy... És nem olyan probléma, hanem az lesz az eredmény, amit szeretnénk, igen. És itt azért sokkal fontosabb, hogy a terapeutára kell bíznunk ezt a döntést, hogy ő milyen technikát választ annak a problémának az orvosolására. Ez azért is fontos, mert a manuálterápiának is vannak kontraindikációi, és nyilvánvalóan ő ezt figyelembe kell, hogy vegye, és ez alapján kell egy terápiás tervet kidolgoznia. Úgyhogy a terápiás tervben magát a célt azt meg tudja határozni a páciens, sőt, jobb is, hogyha ez egy közös elhatározás, és nem a terapeuta dönt arról is. Tehát, hogy a páciens határozza meg a célt, hogy mondjuk fájdalomcsillapítás, vagy újra sportolni akarok, tehát, hogy ez abszolút ő dönti el, viszont az eszközt és a módszert azt muszáj a szakemberre bíznunk. Úgyhogy a terapeuta dönti el, hogy manuálterápiát vagy gyógytornát alkalmaz, illetve, hogy abból is melyik technikát alkalmazza. És ezt visszatérve az alapos kivizsgálásra, ezt nem tudjuk úgy eldönteni, hogy a páciens elmondása alapján ő már járt valahol, és ott azt mondták, hogy ki kell ropogtatnia, nem tudom, 4-es, 5-ös csigolyáját, és hogy akkor én miért vizsgálom meg, mikor most mondta el, hogy neki a 4-es, 5-ös csigolyáját kell kiropogtatni. Hát nagyon-nagyon nagy bajba lennék szakmailag, hogyha én nem megfelelően járnék el, és nem egy alapos vizsgálattal kezdeném, és egyből csak a páciens óhaját teljesíteném, hiszen azért ez nem így működik. Sok esetben csalódást kell, hogy okozzunk, de nem tudjuk azt tenni, amit a páciens kér vagy gondol. Tehát az alapos vizsgálat a legfontosabb. Ezt követően kell, hogy kialakuljon egyfajta mozgásszervi diagnózis és funkcionális diagnózis, hogy akkor végül is most mi a problémája a páciensnek. És nálunk a mozgásklinikán ez abszolút egy ilyen szigorú elv, hogy fontos, hogy úgy dokumentáljunk, és úgy gondolkozzunk, miközben kezeljük a pácienst, hogy semmiképp nem sablonokat szeretnénk alkalmazni, hanem abszolút egyénre szabott terápiát. És hogyha megvan a funkcionális diagnózisom, akkor meg kell beszélnem a páciensemmel a kezelési tervet, hogy én mit gondolok, mely technikákat gondolom, hogy működhetnek az ő esetében. És maximum ő elutasítja, mert ennek a joga az abszolút fönnáll, de szerencsére általában azért jönnek hozzánk, hogy segítsünk nekik, úgyhogy általában elégedettek a terápiás javaslatokkal, és megkezdhetjük a kezelést, akár már az első alkalommal. Régebben voltak olyan rendelők, biztos te is jártál ilyen helyen, ahol az első alkalommal csak így beszélgettek veled. És töltögették a papírt, igen, voltak, hogy jegyzeteltek, igen. Voltam. Amikor én is voltam gyakorlaton egy-két helyen, vagy így pályakezdőként így betekintést nyerhettem egy-két ilyen rendelőbe, akkor ez nekem nagyon nem tetszett, hogy valaki bejön az ajtón így tényleg így meggörbült háttal, vagy így elakadt gerinccel, és akkor az első alkalommal csak beszélgetünk, és akkor megbeszélünk egy következő időpontot, amikor majd visszajön, és akkor majd segítek rajta. Hát ez, ahogy elkezdtem dolgozni a szakmában, akkor úgy gondoltam, hogy na jó, ezt tudja, hogy nem. Tehát aki ide bejött, úgy menjen el, hogy már egy kicsit jobban van. És nem csak azért, mert beszélgettünk, hanem már valamit csináljunk. Úgyhogy az első alkalommal mindenképp kezelés is történik. Nyilván ez a kezelés nem tud olyan terjedelmű lenni, mint majd a következő alkalom, amikor egy teljes óránk van a tüneteknek az enyhítésére. Az is fontos, hogy a manuálterápia az nem úgy zajlik, hogy egyszer elmegyek, aztán majd egy hónap múlva megyek legközelebb. Vagy most csak mondtam egy példát, hanem ezek jól összerakott rendszerben tudnak hatékonyan működni. És az is fontos, hogy visszajelzést kapjak a páciens részéről. Na most, hogyha egyszer eljön hozzám valaki egy manuálterápiás kezelésre, és utána 3 hét múlva látom legközelebb, akkor már fogalmam nem lesz, hogy azok a technikák, amiket alkalmaztam nála, azok elérték-e a terápiás hatásomat. És ezért nagyon fontos az együttműködése a páciensnek, és hogy tehát hogy megfigyelje magát, és próbálja megfogalmazni azokat az érzeteket, vagy nem is tudom, hogy fogalmazzam meg ezeket az elakadás érzéseket, feszüléseket, hogy ezt úgy jól meg tudja fogalmazni, a helyét meg tudja határozni, mert az nagyban segíti a terápiát, hiszen sokkal gyorsabban eredményt tudunk akkor elérni, mert én is könnyebb helyzetbe kerülök, és általában a manuálterápiával a hatást azért egy ilyen, most a leggyakoribb kórképek esetén egy 4-5
ilyen kezeléssel elérjük, és utána már gyógytornával stabilizáljuk az elért állapotot. Tehát, hogy nem egy ilyen végtelen, igen, így a kérdésedre visszatérve, hogy ez mennyit kell jönni, vagy hogy ezt folyamatosan kell-e. Tehát, hogy egyáltalán nem. Ha elérjük a terápiás célunkat, akkor tulajdonképpen a manuálterápiára már nem lesz szükség, akkor azt már gyógytorna gyakorlatokkal és a helyes testtartással csak fenntartani kell. És akkor végezetül most már az előző podcastünket is egy ilyen gyakorlati kérdéssel zártuk, most is ezzel fogjuk, hogy milyen visszajelzések voltak azoktól, vagy van-e olyan, esetleg olyan kirívó, vagy olyan, ami erőteljesen megmaradt neked, olyan páciens, aki valami nagyon rossz állapotból jutott el akár a gyógyulásig? Hát most már azért számtalan ilyen esetről be tudunk számolni. Nagy ugrással, hirtelen nagy javulással a manuálterápia segített a páciensen. Talán ami így érdekes lehet, az nem is, egyébként pont nem is a javulás, hanem egy ilyen kudarcélmény, hogy az edukáció milyen fontos itt is, hogy a manuálterápia esetén is nagyon fontos, hogy elmondjuk a páciensnek, hogy mit érezhet, vagy hogy mi lehet egy kezelés után. Hogy volt olyan esetünk, hogy idegmobilizációs technikákat alkalmaztunk rajta, és mert hogy volt egy porckorong problémája, tehát egy ilyen idegbecsípődést érzett, és kezeltük azt is, kezeltük a kilépő ideget is, hiszen a zsibbadás is volt a lábába. Kezelésre jobban jött, de az utolsó alkalommal egy picit én is túl lelkesedtem ebbe az idegmobilizálásba, és egy kicsit olyan túl sok mindent akartam egyszerre, mert hogy a páciensnek is segíteni akartam, hogy ne kelljen már annyiszor jönni, hát aztán én is rájöttem, hogy a kevesebb néha több, de hogy tényleg egy picit ilyen intenzívebb volt a technika, és jól is érezte magát a páciens, olyannyira, hogy hazament, és tetvett, ezt majd mindjárt elmondom, hogy mi történt, és másnap felhívott telefonon, hogy képzeld el, itt a kórházban vagyok, és ilyen infúziós kezelést kapok. És ilyen halálra rémültem, hogy úristen, hogy végig gondoltam az egészet, hogy de mit tettem? Tehát, hogy tök jól csináltam mindent, azt csináltam, amit tanultam, tök jól reagált, visszateszteltem, tehát tényleg mindent jól csináltam, úgy éreztem én szakmailag, mégis hogy kerülhetett egy ilyen állapotba a páciensem, és iszonyat lelkiismeret fúdalást gyötört. Szerencsére egy nagyon jó fej páciensem volt, tényleg napról napra jobban volt, nem ez volt az első kezelés, ezért bízott bennem, és tök őszintén elmesélte, hogy történt ez az egész, és azt mondta, hogy ő olyan jól és hogyha most magára ismer, akkor elnézést kérek tőle, hogy olyan jól érezte magát, hogy ő elkezdett porszívózni, takarítani, elültetett pár virágot, meg mit tudom én, tehát rengeteg házi munkát végzett, és hát estére annyira begyulladhatott neki ott az alsó végtagi ideg sajnos, hogy másnap reggelre már nyilván nem volt más út, mint így ez az infúzió. De hogy kiderült, hogy azért a manuálterápia után nem érdemes maratont futni, és túlzásokba se esni, mert bár nagyon pici elváltozások nagyon nagy eredményt tudnak hozni, hirtelen sokkal jobban érzi magát a páciens, felbátorodik, és hát sajnos ennek a felbátorodásnak lehet egy ilyen következménye, hogy így viszont túl dozíroztuk, ő is, meg én is így együtt, tehát ez a kettő azért sok volt, hogy én is egy kicsit lelkesen mindent akartam azon az órán, és ő is utána egész este és délután, vagy egész délután pörgött, úgyhogy fontos, hogy azért ez egy olyan terápia, amit így pont az, hogy iszonyat hatása van, tehát hogy komolyan kell venni. Úgyhogy a manuálterápiás kezelések között én az intenzív sporttevékenységet pont emiatt nem szoktam javasolni. Tehát egész az alatt az idő alatt, amíg ez zajlik maga a kezelés, tehát ez akár egy hónap, vagy... Hát általában ugye 4-5 alkalom, ez mondjuk egy ilyen, az a másik, amit akarok mondani, hogy heteket sem szoktunk eltölteni 2 terápia között, tehát én nem szeretem így magára hagyni a pácienst a tüneteivel, hanem igenis jöjjön vissza, és
kontrolláljuk le, mert annál nincs borzasztóbb, amikor egy kezelés után állapotromlást tapasztal esetleg a páciens, és magára van hagyva ezekkel a tünetekkel, és akkor otthon kattog, meg nézi az internetet, hogy most neki miért fáj jobban. Ez a tipikus egyébként, amit most elmondtál, szerintem ez így szokott zajlani, igen. Tehát igenis az edukáció nagyon fontos, hogy tájékoztatni kell a pácienseket, úgyhogy az eredményként azt hoznám fel, hogy mióta több hangsúlyt fektetünk arra, hogy tájékoztatjuk a betegeket ezekről a terápiákról, elmondjuk, hogy mit jelent az, hogyha a kezelést követően egy picit rosszabb, mit jelent az, hogyha kezelést követően jobb, de utána megint visszatér a fájdalom. Ezeknek nagyon fontos diagnosztikus értéke van, és ez egyik sem tragikus, tehát hogy ezek mind uralható panaszok, csak erről bennünket, terapeutánkat, a betegnek tájékoztatnia kell, mi nekünk meg nagyon fontos, hogy ezt előre elmondjuk a páciensnek, és akkor nem marad kétségek között. Többek között ugye ez a podcast sorozat is azért készül, azért született meg, hogy edukáljuk a nézőinket, hallgatóinkat. Rita, nagyon-nagyon szépen köszönöm neked ma is ezt a rengeteg jó tanácsot, és akkor következő műsorunkban pedig már a gyerekkori gerinc problémákról fogunk beszélgetni. Ugye derékfájdalom volt a legelső adás, amivel indítottuk ezt a podcast sorozatot, és hát így közösen ugye megbeszéltük, maradhatunk abba, hogy nagyon sok minden visszavezethető a gyerekkori, akár rossz tartásra például, ugye? Tehát ebből alakulhatnak ki majd a későbbiekben azok a gondok, amikről itt mi folyamatosan beszélünk, hogy ezeken hogyan lehet javítani. Úgyhogy ez lesz a következő témánk.